Boldog volnék, ha búsulnék bánkódni. Tolnám egy rendkívül gazdag kézműves hagyományokban, és miután több kísérlet is volt az alkotók összefogására, megalakult az Egyesület. Mindez 25 évvel ezelőtt történt. Akkor Csúcs Endre fazekast bízták meg a civil szervezet vezetésével, aki az első három esztendőben tett lépéseket a népművészetet követő alkotók értékeinek védelmében és szakmai képzésének érdekében. Egész életemben, mármint amikor elkezdtem kézműveskedni, akkor nagyon érdekelt a kézművesek sorsa, és ebből adódóan én ezt elvállaltam. 3 évig csináltam, aztán átadtam olyanoknak, akik ehhez jobban értenek, mert azért megváltozott a világ, és én fazekas létemre kevés voltam ahhoz, hogy egy egyesületet elvigyek. Úgyhogy 3 év után úgy lemondtam, és azóta bizony szépen fejlődik az egyesület, és elég szép eredményeket ért el. Igazából ami egyetlen dolog, ami bánt, és amit úgy érzek, hogy nem sikerült megvalósítani, az egy egy kézműves ház, egy alkotói ház, ahova össze lehet hozni minden szakmát, és ahol be lehet mutatni azt, amit így egyébként évente egyszer megmutatunk a közönségnek. A jubileumi kiállítás megnyitójában Fehérvádi Tamás, a Tolna megyei közgyűlés elnöke arról beszélt, a megyei koncepciókban kiemelkedő szerep jut az értékek megőrzésének, számos rendezvény és programsorozat is jelzi a megye elköteleződését ebben a körben. Komjáti Tamásné az egyesület elnöke úgy látja, egyre kevesebben vállalkoznak arra, hogy megtanulják az ősi mesterségek fogásait. A szervezet vezetője azt mondja, túl kell lépni azon, hogy a tevékenység csupán az értékmegőrzést szolgálja. Az egyesületünk tagsága 105 fő, viszont el kell árulnom, hogy nagyon idősödik a tagságunk, tehát nagyon sok a 70 év fölötti tagunk, ezért nem is mindenki tudott jelen lenni ezen a kiállításon, de végül is tudtuk reprezentálni azt a fajta gazdagságot, amit a megye képvisel, tehát itt a Sárközi, Siógárdi, Kaposmenti, kezdve minden tájegy, székelyfestékeseket, székelyvászonszötteseket be tudtuk mutatni, sőt a német nemzetiségieknek a pacsker viseletétből is tudunk reprezentálni a kiállításon. Azon munkálkodunk egyébként, hogy visszatanítsuk a fiataloknak azt a fajta technikai, technológiai tudást, amit egyébként a tagjaink birtokolnak. Ez most a vírushelyzet miatt is elég nehéz, meg egyébként is eléggé elfoglaltak a fiatalok, úgyhogy mindenféle módszereket próbálunk alkalmazni ahhoz, hogy a fiatalokat megszólítsuk és a tudásunkat átadjuk. Ennek érdekében szervezünk 2 évente országos gyerek és ifjúsági népi kézműves pályázatot részükre, ami egyébként majd decemberben itt is látható lesz Szekszárdon, ugyanebben a teremben. Csúcs Endre fazekas, a szervezet alapító elnöke az országban folyó tevékenység kapcsán úgy látja, a kézművességre ráférne a folyamatos szakmai kontroll. Én azt látom, és mivel nyugdíjasként az internetet nézem, hogy gazdátlan a kézművesség, esztétikailag gazdátlan. Tehát olyan ferde utakon járnak kézművesek, mivel legtöbb kézműves nem szívesen fogadja el azt, hogy őt véleményezzék. Ebből adódóan, ami a Népművészeti Egyesületnél komoly munka volt, az, hogy mindig zsűriztettünk. És ez egy minőség, akárhogy is vesszük, van akinek tetszik, van akinek nem, de itt, amikor eljönnek a pestiek, akkor elcsodálkoznak azon, hogy itt milyen anyag kerül elő. Ez pedig kimondottan pozitív. Én azt hiszem, hogy a kiállítás is azt mutatja, hogy azért nagyon kevés egyesület tud felmutatni annyi jó alkotót, mint ami itt a Tolna megyében van. Sajnos a fiatalok azok nem annyira szeretnének elbíbelődni egy-egy dologgal, úgyhogy ez nehéz lesz összeszedni annyi fiatalt, hogy tovább vigyék az egyesületet.